Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Cher Président Laurent, Poroszlai igazgató úr, polgármester úr, mindenkit szeretettel köszöntök, és nagyon nagy öröm, hogy ma itt lehetek önökkel Budapesten. Azt sajnálom egyedül, hogy magammal hoztam az időjárást Brüsszelből, de ezt nézzék el nekem. Ugyanis ez egy nagyon nagy ünnep az én számomra is, hogy éppen Magyarország az a hely, ahol először láthatjuk megvalósulni azt az új politikai irányt, amit igyekszem megvalósítani Brüsszelben, mégpedig, hogy hozzuk vissza a gyártást Európába. Hozzuk vissza nem csak a kész gyógyszerkészítmények gyártását Európába, hanem hozzuk vissza a hatóanyaggyártást is Európába. És ebben a több mint 120 éves múltra visszatekintő magyarországi gyógyszergyártás nagyon komoly szerephez juthat. És láthatjuk, hogy az Aegis az első, aki kihasználja ezt a lehetőséget, és nagyon örülök annak, hogy ez a gyógyszeripar, ami olyan fontos építőköve már több mint 100 éve a magyar iparnak, a magyar gazdaságnak, ismét bebizonyítja, hogy nem csak kész, hanem képes is mindig válaszolni az idők legfontosabb kihívásaira. Mert ilyen gazdasági szereplőkre van szükségünk, és lesz szükségünk ahhoz, hogy ezt az időszakot ne csak túléljük, hanem győztesként emlékezzünk majd vissza rá. Ugyanis ma Európában a hatóanyagok, az általunk használt hatóanyagok 80%-a, valamint az itt értékesített kézgyógyszerek közel 40%-a Kínából vagy Indiából származik. De hogy tovább árnyaljam a képet, azt is tudom mondani, hogy nagyon sok esetben ezek a hatóanyagok, vagy ezek a kézgyógyszerek egy azon gyárból érkeznek Kínában vagy Indiában. Éppen ezért elengedhetetlen az, hogy a gyógyszergyártási autonómiánkat vagy szuverenitásunkat megerősítsük, mert ennélkül nem képzelhető el a jól működő egészségügy Európában, az az egészségügy, amit mindnyájan ismerünk, és amire mindnyájan büszkék vagyunk, ami úgy néz ki, hogy a társadalom egésze hozzáfér a lehető legjobb gyógyítási módoknak, gyógymódoknak, beleértve a terápiát, beleértve a gyógyszerkészítményeket, miközben Európa halad elől az új gyógymódok kifejlesztésében is. A ma átadott beruházás éppen ezért nem csak az Aegisnek vagy a Servier csoportnak fontos, hanem szerintem az egész európai gyógyszergyártás számára fontos kell, hogy legyen. Amíg számos cég üzleti megfontolásból vagy kényszerből harmadik országok után néz, és harmadik országokból táplálkozó ellátási láncokra támaszkodik továbbra is, az Aegis és a hozzá hasonló vállalatok ma megmutathatják és meg is mutatják nekünk, hogy nem csak, hogy itt lehet maradni Európában, hanem kifejezett perspektíva van az európai gyártás bővítésében. A saját forrásukból finanszírozott közel 30 milliárd forintos beruházás számos technológiai újítást is hoz, és ezzel egyúttal szavatolja azt is, hogy az európai betegek, benne a magyar betegek is, hozzá fognak férni a jövőben is a létfontosságú gyógyszerekhez. Mindehez érdekességként társul egy franciaországi ikerüzem, amely az egész Servier csoport európai elkötelezettségét is mutatja. Ha tudnánk még ilyen projekteket ebben a pár évben, amíg ez a feladatom, felmutatni, azt hiszem, hogy nagyon sokat tudnánk segíteni azon, hogy az európai ipar ne csak túlélje, ne csak átélje, hanem győztese legyen annak az új ipari forradalomnak, ami előtt állunk. Úgyhogy vezérigazgató urak, külön köszönet illeti önöket ezért az európai kiállásért. Sokkal több ilyen példára lesz szükségünk, én a magam részéről mindent meg fogok tenni, hogy ne maradjanak magányosak.
Ezért tettünk egyébként elég fontos javaslatokat már a mandátum elején. Az első 100 napra ígértem a kritikus gyógyszertermékekről szóló javaslatot, ezt az ígéretet sikerült is megtartanom, és azért ragaszkodtam ahhoz, hogy már az első 100 napban tegyük meg ezt a javaslatot, mert nincs időnk, amit vesztegethetnénk. Kifejezetten fontos az, hogy olyan támogató eszközöket, olyan iniciatívákat, vagy olyan ösztönzőket teremtsünk Európában, ami biztosítja hosszú távon is ezeknek a gyógyszereknek a helyi elérését, és megszünteti azokat az érzékenységeket, vagy akár veszélyeket is, ami a hosszúra nyúlt ellátási láncok miatt a Covid alatt teljesen világosan láthatóvá vált mindnyájunk számára. Éppen ezért ez a javaslat már az idei év elején javasolja azt, hogy a stratégiai beruházásokkal azonos elbánásban részesüljenek az ehhez hasonló beruházások, mint amiket itt ma felavatunk. Ez azt jelenti, hogy kiemelt figyelmet kell, hogy kapjanak nem csak a gazdaság szervezése, hanem a közigazgatás működtetése szempontjából is. Magyarán élvezzenek elsőbbséget a jóváhagyásban, és tudható legyen az a rövid időtáv, amin belül az összes szükséges engedélyt megkapják. Ezt a javaslatot megtettük. Megtettük azt a javaslatot is, hogy ezek a beruházások könnyebben férjenek állami támogatásokhoz. Könnyebben férjenek állami támogatásokhoz, hiszen ez a közösség érdeke, hogy ezek a gyárak ide jöjjenek Magyarországra, vagy ide jöjjenek az Európai Unió más tagállamába. Éppen ezért engednünk kell a sokszor szigorú állami támogatási szabályokon, és előnyben kell részesítsük az ilyen típusú beruházásokat. Szintén javasoltuk, hogy a nemzeti gyógyszerbeszerzéseknél, magyarán, amikor a tagállamok gyógyszert vásárolnak, kapjanak preferenciát az így létrejövő beruházók által előállított gyógyszerek. Hiszen európai gyógyszerekről beszélünk, és ösztönöznünk kell nem csak a gyártást, hanem a felhasználást is. Hiszen ha közpénzből fejlesztjük a gyártókapacitást, önmagunk érdeke az, hogy ennek gyümölcsét is itt Európában élvezzük. Ezen túl természetesen támogatni fogjuk továbbra is a nemzetközi partnerségeket, különösen azokban az országokban, ahol már most azonos szabályok szerint készülnek ezek a gyógyszerek, akik a helyes gyártási gyakorlatot, ugye angol szakszóval a GMP, Good Manufacturing Practice szabályait követik. Itt elsősorban a tagjelölt országokra kell gondolni. Magyarországon vagyunk, innen a szerb határ körülbelül 180 kilométer. Szerintem, ha valahol Európában értik az ebben rejlő üzleti lehetőséget, akkor az talán pont itt Budapesten van. Ugyanis alapvető célunk, hogy az európai gyógyszeripar Európában maradjon, Európában fejlesszen, Európában végezze a klinikai vizsgálatokat, és Európában gyártsa ezeket a termékeket. Csak így tudjuk azt garantálni, hogy az európai betegek számára mindig rendelkezésre fog állni a legutolsó és legfejlettebb gyógymód és technológia. De örömmel jelentem, hogy ez a javaslat, amiről most már ugye múlt időben beszélek, csak egy folyamat kezdete volt. Még az idén újabb javaslatcsomaggal érkezem, nagyon remélem, hogy ez december végéig legkésőbb megérkezik, aminek a lényege, hogy tovább fejlesszük az európai gyógyszeripar innovációs képességeit. A Draghi jelentést, ha megnézik, teljesen világos, egyszerű, egyértelmű, jól érthető üzenetek vannak benne. Az európai gyógyszeripar az utolsó iparág, ahol Európa még rendelkezik olyan versenyelőnnyel, amivel vezető helyen lehet a világban. Aláhúznám a szót, lehet. Ez nem biztos, hogy így lesz. Sőt, a Draghi Report azt is elmondja, hogy
Ez csak akkor lesz így, hogyha jelentősen átalakítjuk azt a szabályozási környezetet, amiben ezek a vállalatok dolgoznak. Ezek a vállalatok ugyanis nagyon sokszor olyan adminisztratív terhekkel kell, hogy szembenézzenek, olyan jogi korlátokkal kell, hogy megküzdjenek, amelyekkel máshol nem kell, hogy megküzdjenek. Épp ezért ez a szektor, ahogy látjuk a legutolsó geopolitikai fejleményeket is, talán a legérzékenyebb arra, hogy milyen szabályozási környezetben kell, hogy dolgozzon. Talán ez az a szektor, amelyik egyébként globálisan a leginkább szervezett, hiszen nehéz azt mondani a Servier csoporthoz tartozó égiszre, hogy kizárólag magyar, de nehéz a Servier csoportra is azt mondani, hogy csak francia, hiszen magyar eleme is van. Éppen ezért nagyon fontos, hogy egy olyan szabályozási környezetet teremtsünk, ami egyértelművé teszi, nem csak a szavak szintjén, hogy azt szeretnénk, hogy maradjanak, fejlesszenek, és itt végezzék a vizsgálatokat, és itt gyártsanak. Ehhez a magunk részéről egyrészt felül kívánjuk vizsgálni az orvostechnikai szabályozást, hiszen ez az egészségipari ágazat összefügg, egy összetett ágazat. És azt fogjuk látni, ahogy a technikai fejlődés halad előre, hogy szinte nem lesz olyan új gyógymód, amihez ne lenne szükség egy orvostechnikai eszközre. Ehhez viszont arra van szükség, hogy egyszerűsítsük ezeknek a termékeknek a szabályozását, segítsük azt a 38 000 zömében kis- és középvállalkozást, akik ezen a területen tevékenykednek, és megvédjük őket attól a felvásárlási láztól, ami sajnos szemmel látható, és aminek, ha nem állunk ellen, végső eredménye az lesz, hogy el fogjuk veszíteni ezt az iparágat is. Különösen öröm, hogy ma egy olyan hatóanyaggyárat tudunk megnyitni, ami a szív- és érrendszeri betegségek terén erősíti a gyógyszerellátást. A bizottság várató javaslatára már elnök úr is utalt. Igyekeztünk meghallani az idők szavát, és igyekszünk olvasni a statisztikában, és nem csak tudomásul venni, hanem tenni is azért, hogy ne a kardiovaszkuláris betegségek legyenek az első számú vezető halálokok az Európai Unióban. Ugye azt tudjuk mondani, hogy nagyjából 37%-a a halálozásoknak valamilyen kardiovaszkuláris betegségre vezethető vissza Európában. Ha ezt hozzávesszük a stroke területét is, akkor talán ez a szám még magasabb. Ez a szám ez azt is jelenti egyben, hogy 80%-a ezeknek a haláleseteknek meg is előzhető. Hiszen ez a betegség alapvetően nem genetikailag meghatározott. Ez a betegségcsoport alapvetően életmóddal összefüggő, másrészt viszont személyes választások sorozata vezet el minket a betegség halálos voltához. Ahogy elnök úr is utalt rá, a betegek fele nem követi a terápiát. Mondok ennél sokkal rosszabbat. A magas vérnyomással élő emberek 40%-a vagy nem tud róla, vagy nem foglalkozik vele, tehát a magas vérnyomásos esetek 40%-át nem kezeljük. És a magas vérnyomás egyértelmű oka és kiváltója mindig a kardiovaszkuláris halálnak. Épp ezért egy olyan cselekvési tervet akarunk letenni az asztalra, ami világossá teszi, hogy teljesen máshogy kell megközelítsük ezt a területet, új eszközökre van szükségünk, és ezeknek az új eszközöknek most már alkalmassá kell válnia arra, hogy személyes választásokat biztosítsanak a betegek számára. Magyarán mindenki maga meg tudja állapítani azt a veszélyt, aminek kiteszi magát, és mindenki kezébe eszközt adjunk ahhoz, hogy megelőzze, hogy beteggé váljon. A mai technológiák már erre képesek. Olyan előrejelző digitális rendszerek, mesterséges intelligencia alapú technológiák, olyan kombinált termékek, orvostechnikai eszközökkel és gyógyszerekkel kombinált, mesterséges intelligenciával működő eszközök vannak, amik nem csak hogy megelőzik, hanem akár személyes gyógyulást is tudnak biztosítani a betegeknek. Ehhez viszont gyorsan kell haladnunk, ehhez viszont az kell, hogy ezek minél gyorsabban a gyógyítás fősodrába kerüljenek. Épp ezért a csomagban
helyet fog foglalni egy úgynevezett biotechnológiai törvényjavaslat vagy rendeletjavaslat is. A biotechnológia a jövő, ezt mindannyian tudjuk. Halkan jegyzem meg, hogy akik igazán értenek hozzá, azok meg azt mondják, hogy már a jelen. És aki ebben a versenyben nem vesz részt, az előbb-utóbb ki fog maradni a versenyből, és előbb-utóbb úgy jár, mint a Nokia az iPhone-nal. Olyan időket élünk, amikor egy teljes ipari forradalom fog végig söpörni az teljes egészségügyi iparon, és a mi feladatunk az az, hogy ennek az innovációnak ne gátat szabjunk, hanem utat nyissunk. És a biotechnológiai törvényjavaslat erről fog szólni. Hogyan fogunk tudni különböző iparágak, különböző tudományágak között utat nyitni egy teljesen új gyógyítási kultúra felé. És végül, de nem utolsó sorban, vannak függőben lévő javaslatok is. Ha ez még nem lenne elég, ugye a gyógyszercsomag felülvizsgálata is zajlik. Úgy látom, hogy eléggé biztatóan haladnak a tárgyalások, és komoly reményem van arra, hogy ebben az évben ezt a feladatot is el fogjuk tudni végezni. De nyilván nem vagyunk süketek és vakok azokra a problémákra sem, amit most már egybehangzóan hallunk a gyógyszeripar minden irányából, ezeken a feladatokon túl, amit említettem, mert vannak olyan alapvetően az egészségügyi szabályozáson túlmutató szabályozási kérdések is Európában, amikre most már oda kell figyelnünk, és amik alapvetően megváltoztathatják a gyógyszerek elérhetőségét, a gyógyszerek finanszírozhatóságát, vagy akár a betegeknek a rendelkezésre állását. És itt nyilván a környezetvédelmi szabályok kerülnek elsősorban előtérbe. Sokan úgy érzik, és ezt az aggályt én is osztom, hogy az egészségipar társadalmi hozzájárulása nincs kellően elismerve. Ha meg akarom fordítani a mondatot, akkor azt is mondhatnám, hogy talán az egészségipar társadalmi hozzájárulása túlzott módon is előtérbe került egyes javaslatoknál, hogy diplomatikusan fogalmazzak. Ha nem akarok diplomatikusan fogalmazni, akkor pedig azt tudom mondani, hogy nem jók azok a szabályok, amelyek egyoldalúan sújtják akár az ipart, akár a betegeket egy olyan cél elérése érdekében, amely össztársadalmi érdek. Éppen ezért nagyon fontos, hogy nézzük meg ezeket a szabályokat, amik még nem léptek hatályba, és igyekezzünk egy valóban igazságos teherelosztást létrehozni, vagy igazítsuk ki azt a teherelosztást, ami a már elfogadott jogszabályokban van, mert lehet, hogyha ezt később tesszük meg, már nem fogjuk tudni helyreállítani az egyensúlyt. Éppen ezért a magam részéről biztosítatom önöket, hogy minden erőmmel azon leszek, hogy ezt a újraegyensúlyozást, angolból fordítom, újraegyensúlyozást el tudjuk végezni. Mert azt szerintem elfogadhatatlan, hogy a jövőben a betegek azért ne jussanak életmentő gyógyszereikhez, amit nem személyes kényelmből kell, hogy szedjenek, mert például a lakossági szennyvízkezelés alapvetően csak a gyógyszergyártókra ró kötelezettségeket, alapvetően költségviselési kötelezettségeket, vagy megfizethetetlenné teszik majd a betegek számára ezeket a gyógyszereket. Végezetül nyilván érdemes beszéljünk arról a megváltozott globális környezetről is, ami az EU-USA kapcsolatrendszerét illeti. Jól lehet, a generikus gyógyszerek jelentős része vámmentességet fog élvezni, de továbbra is szükség van arra, hogy a kihelyezett, vagy az kilátásba helyezett gyógyszervámokat is az ágazat úgy tudja túlélni, hogy ez a lehető legkevesebb kárt okozzon számára. Ez az ágazat ugyanis, ahogy már ezt mondtam, egy valóban globális iparág. Nehéz lenne eldönteni, hogy melyik vállalat európai, melyik vállalat amerikai.
Ezeknek a vállalatoknak a nagy része egyaránt rendelkezik európai és amerikai gyártókapacitásokkal, és az is egyértelmű, hogy az ellátási lánc, amit működtetünk, és ezáltal az ellátási biztonság, amit egymásnak nyújtunk, nem elválasztható. Pontosan ezért egy olyan megállapodásra van szükség ezen a területen az Európai Unió és az Amerikai Egyesült Államok között, ami jövőben mutató, és ami kölcsönös érdekeken alapul. Én készen állok arra, hogy egy ilyen tárgyalást levezényeljünk. Szerintem egyértelmű, hogy milyen előnyök származhatnak mindnyájunk számára az ellátásbiztonság tekintetében, de abban a tekintetben is, hogy hogyan tudja Európa és az Egyesült Államok együtt megtervezni azt az innovációs teret, amiből az általunk oly nagyra becsült közös iparágunk kerül ki győztesen a következő 5-10-15 évben. Tehát még egyszer nagyon köszönöm a lehetőséget. Szeretnék gratulálni azoknak, akik ezt a gyárat tető alá hozták és megvalósították. Óriási munka, és külön érdem, hogy ennek én is egy percre részese lehettem. Köszönöm szépen!